lehet, hogy meglep benneteket, meg egy nincsét fogom idézni. He says they would have to sing, Bible Christians, they would have to sing better songs for me to learn to have faith in their Redeemer. Jobb énekeket kéne énekeljenek ezek a keresztények ahhoz, hogy meggyőzzenek engem megváltottságukról és keresztényítükről. And his disciples would have to look more redeemed. És a Krisztus tanítványainak megváltottabbnak kéne lennünk, vagy megváltottságot kéne fölmutatniuk ahhoz, hogy higgyek a mesterükre. So what does a redeemed people look like in a postmodern world? Hogy néz ki egy megváltott nép egy posztmodern világban? Where there's a heightened sense of pain and victims and injustice and inequality. Egy olyan világban, ahol nagyon érzékenyé vált a társadalom, az igazságtalanságok, az áldozatok kezelése és a társadalmi bajok felé. We must be a community of compassion. Mi az együttérzés és részlét, az irgalom közösségekéne legyünk. Solidarity with marginalized. A peremre szorultak iránti szolidaritás. Manifesting deep commitment to mercy and justice. Nagyobb elkötelezettséget kéne fölmutassunk az igazságtalanság áldozatai felé. If we don't, a postmodern world will not hear the gospel. Hogyha mi ezt nem tesszük, ez a posztmodern világ nem fogja meghallani az evangéliumot. In a postmodern world that is suspicious and skeptical of all truth claims. Ez a posztmodern világ nagyon gyanúsan veszi mindazt, amit mi elvárunk, mint igazságok elé leszünk, hirdetünk. Azzal kapcsolatosan nagyon gyanakul. We must be a community that boldly holds that Jesus Christ is the truth. Egy olyan közösség kéne legyünk, egy olyan egyház, amely ragaszkodik ahhoz, hogy Jézus Krisztus az igazság. But do so with respect. De ezt nagy tisztelettel kell Kindness, kedvességgel, gentleness, és szentséggel, and humility. és alázat. I've often said to my younger pastoral students that humble boldness is a very important quality in a postmodern world. Gyakran mondom a fiatal lelkipásztoroknak, vagy tanítványaimnak, hogy egyfajta szerény és alázatos egyértelműséggel és merészséggel kéne az evangéliumot ennek a világnak továbbadni. In a postmodern world that is fragmented by ideologies of the right and the left. Egy olyan posztmodern világban, amely széttöredezett az ideológiák harca következtében bal és jobb oldal polarizációját. We must be a community that holds Christ alone as the center of our unity. Egy olyan közösségi kéne legyünk, amely egyedül Krisztus tartja a közösségeink középpontját. Affirming all that is creation, all that is good in every ideology, and rejecting all that is idolatrous. És egyszerre kell megerősítenünk és hangoztatnunk mindazt, ami jó a különböző ideológiában, és ezzel egyidejűleg elutasítanunk mindazt, ami idolátria, ami bálványimádás. A peacemaking community that rejects any loyalty that's deeper than Christ. Egy olyan békességteremtő közösséggel legyünk, amelyik úgy lép föl, hogy elutasít mindent, aminél nem lehet mélyebb Krisztusnál. In a world obsessed with freedom and autonomy. Egy olyan világban, amelyik megszállítja ennek az igazságfogalomnak és autonómia fogalomnak. We must be communities that follow Galatians 5. Egy olyan közösségé kell váljunk, amelyik a Galata levél 5. fejezetét követi. A freedom to serve others sacrificially. Egy olyan szabadságot tételezve, amelyik másokat áldozatosan szolgál. Including our enemies. Még a mi ellenségeinket is beleértve.
communities that celebrate and embody God's good creational order. De egy olyan közösség is kell látni, amelyik ezzel egyidejűleg az isteni teremtés jó rendjét is végig jól tanulmazza. Including sexuality and gender. És ebben benne van a szexualitás és a gender is. In a world of mindless consumption, eszettelen konzumerizmussal teli világban, vagy fogyasztó világban. I believe we need to be a community of simplicity and generosity. Úgy gondolom, hogy mi az egyszerűség és a nagy lelkűség kultúráját kell vigyünk. And in a world that's pursuing pleasure frantically. És egy olyan világban, amelyik a gyönyörhajhászásnak a késztetése alatt. It must be a community of joy as intended. Ez az öröm és a derű közössége kell legyen. Only in this way will the church's proclamation of the gospel carry weight. Csak így lesz súlya az evangélium hirdetésének a köreiben. That's the end of my first lecture. Ezzel végeztem az első előadásom vezetőt. Now to begin my second. Na, akkor kezdtünk neki a másodiknak. They cut out some parts along the way. Közben ki kellett vágni még ebből. As you keep in mind this particular diagram, ahogy visszagondoltuk erre a diagramra, here is our situation as believers. Ez a mi élethelyzetünk, mint keresztények. And the more deeply we understand this situation, minél mélyebben megértjük ezt a helyzetet, ezt a szituációt, the better equipped we are annál jobban föl vagyunk értezve. To disciple our people into the gospel. Arra nézve, hogy a népünket az evangélium útján tanítványán tegyük. I want to describe that situation with 6 statements. Ezt 6 megállapítással szeretném megalapozni. And I've learned this deeply by understanding the cross-cultural missionary situation that we are all in. És én ezt mélyebben kezdtem érteni annak az abban az útkereszteződésben, ahol találtatunk, hogy azt mélyebben megértsük. 6 statements. 6 megállapítás. First, az először. we are born into a cultural community. Mi egy kulturális közösségbe születtünk. Our lives are narrated from birth by the dominant cultural story. Ami egész életünket már a születésünktől fogva egy domináns kulturális narratíva határozza meg, vagy mondja el, egy mesélje. It forms us and gives meaning to our lives. És ez formál bennünket és ad értelmet az életünknek. 2. Because we are immersed in this cultural story, mivel mi mélyen bele vagyunk merítve ebbe a kulturális történetben, narratívában, its way of life appears to be normal. Ez az életvitel számunkra normálisnak tűnik. Isn't that just the way the world is? Csak eléggé szexuális így néz ki a világ, ez a világ. Doesn't everybody live like this? Hát nem mindenki ugyanígy él. Third, harmadszor, yet our cultural story is not normal. De ami fontos, ez a kulturális történet mégsem a normalitás. In the sense that all cultural visions abban az értelemben, hogy minden kulturális vízió are deformed to some degree by idolatry. Valamilyen mértékben az idolátia hatása alatt deformálódik. And thus our cultural story will shape us in unfaithful ways. És ezért vigyázzunk kell, meghatároz bennünket a saját kulturális történetünk sok ponton. Fourth, negyedszer, we are baptized into another community. Mi egy másik közösségbe voltunk belekeresztelve. And given a new identity. És a keresztség által új identitást kaptunk. People called to embody a different story. Arra voltunk elhívva, hogy megtestesítsünk egy egészen más történetet. A distinctive way of life for the sake of the world.
és egy egyedülálló életvitel éppen a világ érdekében. Fifth, Ötödik, there's thus a continual need to re-narrate our lives with the biblical story. ennek következtében egy folyamatos szükség van arra, egy folyamatos szükség határoz meg bennünket, hogy a bibliai történetet újra és újra elbeszéljük, ami a mi életünkre van vonatkoztatva. So its story becomes our story. Hogy a bibliai történet a mi történetünké váljon. Its world becomes our world. Hogy annak a világa a mi világunká váljon. And sixth, És hatodszorra, it's an intentional, difficult, and lifelong process. ez egy intenciózusan, nehéz, összetett, egész életünket végig kísérő folyamat. Of ongoing conversion and discipleship. Ez voltak éppen egy folyamatos megtérést és tanítvánnyá lételt követel. And as pastors, És mint lelki pásztorok, we are called to lead in this intentional and difficult process of re-narrating our lives by the gospel. mi annak a folyamatos szüksége alatt vagyunk, vagy meghatározó szükségessége alatt, hogy újra és újra az élet történetünket elmondjuk, ami meghatározza az életünket, vagy úgy mondjuk el, ahogy meghatározza. So how do we form congregations? Na, tehát hogy formáljuk a gyülekezeteinket? First, Először is, we need a clear understanding of the nature of the biblical story. először is nagy szükségünk van arra, hogy tisztán megértsük a bibliai narratívát. We have to have true and deep convictions about what the Bible is. Mély és átgondolt meggyőződésünk kell legyen, ki kell alakítsunk egy ilyen mély és átgondolt meggyőződést arról, hogy a Biblia milyen történetet tár elénk. I want to name 5 characteristics. És itt 5 jellemzőt szeretnék megnevezni. Really narrow a number of them down. Nagyon leszűkítjük így valóban a kérdést. First, Először is, the very nature of the Christian faith is that it tells a story. magának a keresztény hitnek az eszenciája, a maga természete a keresztény hitnek, az egy történet. N.T. Wright puts it this way. N.T. Wright a következőképpen fogalmaz. The whole point of Christianity Az egész kereszténység értelme, is that it offers a story which is the story of the whole world. hogy egy olyan történetet ajánl föl nekünk, ami az egész világ története. In a book by a Yale scholar, biblical scholar named Hans Frey, Hans Frey, a Yale Egyetem professzora szerint, entitled Eclipse of Biblical Narrative, a könyv címe a bibliai narratíva eklipszise, vagy napfogyatkozás. he argues that we've employed scientific methods to break up the Bible. Azt mondja, tudományos módszereket használtunk arra, hogy feldaraboljuk a Szentírást. But that up until the 18th century, the Christian faith had always understood the Christian faith, the church had always understood the Christian faith as a narrative. De a 18. századig az egyértelmű volt, hogy a keresztények mindig úgy értették, hogy a hit az egy narratíva, egy bibliai narratíva. So story is not an exotic item, but that is the nature of the Christian faith. Nem egy exotikus eszme ez a történet, hanem a keresztény hit lényege. Secondly, Másodszor, the Bible tells the true story of the world. a Biblia az, amelyik a valós történetét mondja el a történelemnek. It's not a private religious story, Nem egy privát történet, public truth. hanem egy publikus igazság. Truth for all people in all times and all places. Ami igaz minden népre, minden időben és minden helyen. Ez And so it cannot be fit És within the cultural story. és ez nem feltétlenül kompatibilis, nem fér meg a kulturális történetben. Third, it's a different story.
Harmadszor ez egy egyedülálló, más történet. Different from our cultural story. Különbözik a mi kulturális történetünktől. I don't know if you need to hear that. Nem tudom, hogy van-e szüksége ezt tovább tisztázni. Americans, Az amerikaiaknak szükségük van ennek. maybe Hungarians need to hear the Bible story that tells a different story than the Hungarian Reform story. I don't know. Lehet, hogy a magyar reformátusok azt kell hallják, hogy a Biblia magyar református értelmezése egy másfajta történet. But it's a story that challenges all of De us. ez a történet egy biztos, mindenképpen hívás mindannyiunk számára. It's a comprehensive story. Mert ez egy mindent magába foglaló történet. All of our lives are Az egész életünk ennek csiszolása alatt, vagy meghatározása alatt folyik. And then I say fifth. És hadd mondjam a többszörre, I was not taught this in seminary. I was not taught this in seminary. Nem tanított. igen, nem tanítok most már te magát. Vagy nem tanítok ezt, segítsetek továbbra is. But when I planted a church and then began to pastor, preaching every Sunday, Amikor egy gyülekezetet láttáltam, és utána pásztoroltam azt vasárnapra, I thought my sermons were about making everybody good Reformed people with good Reformed theology. azt gondoltam, én minden jelenlévőt jó reformátussá teszek, egy jó református teológia által. My preaching changed Aztán változott a prédikálásom, when I started to really believe amikor elkezdtem tényleg hinni, that this story centered in Jesus Christ hogy ez a történet, ami Jézus személyében tükröződik, is a powerful story vagyis abban összpontosul, egy nagyon erőteljes because it is the living Word of God. mert ez az élő igének, Isten élő szavának a And that being in bondage to the powers of our culture, és hogyha megkötözöttjei vagyunk a hatalmasságokra, we need a power that is more powerful than the cultural powers. akkor egy olyan történetre van szükségünk, amely erőteljesebb a kulturális történet hatalmassága. And this is the only way that we as God's people can be liberated from the cultural powers. Ez az egyetlen útja annak, hogy mi a kulturális történet megkötözéséből kiszabadulunk. A second point, A második pont. we need a clear understanding of the urgency Meg kell, tehát egy világos látásunk kell legyen ennek a sürgősségéről, vagy sürgető jellegéről. of reading the Bible as one story. Hogy úgy olvassuk a Szentírást, mint egy egyetemes történet. Many of us have learned this deeply from Leslie Newbigin. Nagyon sokan közülünk a Leslie Newbigin missziológustól tanultuk meg ezt voltaképpen. If we don't teach and form our congregations with the biblical story, Hogyha mi a gyülekezetünket a bibliai történettel tanítjuk és formáljuk, but allow the biblical story to be broken up into little bits, de hogy darabokra törjön, kis darabokra essen szét ez a történet. confessional bits, Például hitvallási darabok, theological bits, teológiai darabok, moral bits, morális darabok, sermon bits. prédikációs elemek. The danger is that the Bible will be absorbed into the idolatrous cultural story. Akkor az a veszély kezd jelentkezni, hogy a Biblia egységes üzenete felolvad bele, asszimilálódik a kulturális történetbe. Let me see if I can illustrate this here. Hadd próbáljam meg ezt illusztrálni most nektek. My younger students always tease me that I'm not very technologically sophisticated. A fiatal tanítványaim mindig ugratnak engem, hogy nem vagyok elég szofisztikált technológiailag. And they're right. És igazuk van. But what I'm going to do now is the best I can do. De amit most csinálni fogok, az a legtöbb, amire képes. So the younger generation can roll their eyes. Tehát most én az eget nézhetitek fiatal generáció. But this is the best I can do with technology. Hogy ez a legtöbb, amit technológiai. We're called to live at the cross
crossroads. Arra voltunk elhívva, hogy az útkereszteződésnél éljünk. But if we allow the Bible to be broken up into little bits, De hogyha megengedjük, hogy a Biblia számunkra földarabodjék kis részekre, this is what happens. ez fog történni. That's the best I can do. The Bible broken up into bits. A Biblia darabokra törik, And taken up into the Western cultural story. és beleolvad a nyugati kulturális történetbe, And then our lives will be more shaped by the cultural story than it is by the biblical story. aminek az lesz ára, hogy az életünket sokkal jobban meghatározza a kulturális történet, mint sem a bibliai történet. Third point. A harmadik pont. I want to look at the ancient church for a moment. Egy pillanatra szeretném, ha az ősegyházra tekintenénk. And their catechetical training. Mine's here. Their catechetical training in their worship. Az ősegyház katolikai oktatására figyeljünk. And their goal Az ő céljuk was to re-narrate the lives of their new converts. hogy újra elbeszéljék a történetét az újonnan kereszténységben megtértek. They recognized that their new converts had been deeply shaped by the Roman cultural story. Felismerték azt, hogy az új megtérteknek az életét nagy mértékben meghatározta és formálta a római birodalom kulturális történetét. And there's been a lot of good new work done on this by ancient church historians. És nagyon sok jó dolgot elvégezték a munkát az ős egyház történetének a vizsgálatára vonatkozóan. For the first 300 years of the church, Az első 3 évszázadában, az egyház első 3 évszázadában they had a 2-year catechetical process for new believers. általában egy 2 éves katekézist folytattak az újonnan keresztényre tértek. And the goal was to reform them with the biblical story. És az volt a cél, hogy reformálódjanak a bibliai történet által. And to re-narrate their lives. Hogy így módon újra elmeséljék a történetüket. It was a compulsory process before being baptized. Ez egy kötelező folyamat volt, mielőtt fölvehették a keresztséget. And being invited into full fellowship. És behívták volna őket az ősegyház teljes közösségébe. Why such a vigorous discipleship before baptism? Miért volt szükség egy ilyen erőteljes katekézisre a keresztény felvételét megelőzően? It's because they believed that these converts have been deeply shaped by the idolatry of Roman culture. Azért, mert azt tartotta a hitük az ősegyház hite, hogy olyan mélyen gyökereznek a kulturális történetben, amit a római birodalom ideológiája diktált, And to use the language of one scholar, hogy használják egy teológusnak they had to be detoxified from the cultural story and given a new one. detoxifikálni kellett őket a kulturális történetből, és egy új történetet kellett nekik föladni. And when the decision was made at the end of 2 years whether or not to baptize these És converts, amikor a döntés időpontja elérkezett 2 év katekézis után, hogy megkereszteljék-e vagy sem őket, they were not just concerned with knowledge. akkor nem csak a tudás volt az igényük, vagy amit gondjuk, Were their lives changed? hanem az is kérdéses volt, hogy megváltozott-e az életüket. Was the biblical story really forming their lives? Hogy valóban a bibliai történet formája határozza meg ezeket az életet. And the key to the catechetical training És a kulcsa a katekézisnek was the biblical story. az a bibliai történet maga. The Old Testament fulfilled in Jesus Christ. Az
His demonstration of apostolic preaching is the telling of the biblical story from creation to consummation. Ő voltak éppen fölmutatta, demonstrálta azt, hogy a teremtéstől kezdve hogyan bontakozik ki ez a bibliai történet. It was to re-narrate their lives. Aminek alapján a saját életüket belefoglalva ebbe a történetbe újra Reform their identity. Újra formálhatták az identitást. Change their behavior. És a magatartásukat meg tudták változtatni. And so through an intense discipleship process, egy nagyon erőteljes tanítványképző folyamat által, including prayer and singing and teaching, amiben benne volt az imádság, természetesen ének és tanítás. The biblical story would be woven into their lives. A bibliai történet átjárta az ő életüket. And they would encounter intentionally the Roman story. És bizonyos értelemben intenciózusan szembesült a római életfolytatással. And the stated purpose of this catechism, és a katekézisnek a kimondott, kifejezett célja volt, was that the people might be more like Jesus. Ugye, hogy sokkal inkább Krisztus arca, Krisztushoz hasonlóan legyenek a tanítványok. Making their lives attractive to the world. Hogy a világ számára vonzóvá váljon az életük. If you're interested in pursuing this further, Alan Kreider, K-R-E-I-D-E-R, has written a lot on this. Alan Kreider írt erről rengeteget, ha valakit érdekli a bibliográfiáról erről vonatkozó. My last point, Az én utolsó pontom, which is a long one, ez egy hosszú pont, is a call to an ancient Hungarian future. ez egy meghívás egy ősi magyar jövőre. If that doesn't make sense to you, Ha ez értelmetlen számotokra, that's okay. az rendben van, nincs gond, kifejtem. In 2006, 2006-ban an American theologian named Robert Weber, egy amerikai teológus, issued a call to the evangelical church in North America. az evangélium egyházak felé egy meghívást tett közzé az észak-amerikai egyházakban. It was a call to an ancient evangelical future. That's the title. És ott használt ezt a kifejezést, hogy egy ősi evangéliumi jövőre való meghívás, jövőképre. His desire was to see the evangelical church in the U.S. and Canada Az volt a vágya, hogy az evangéliumi egyházakat Amerikában és Kanadában return to these practices of the ancient church. visszahívja őket az ősegyháznak ehhez a gyakorlatához. So an ancient evangelical future. Tehát az ősi evangéliumi jövő. I want to humbly issue a call to an ancient Hungarian Reformed, Lutheran, or whatever future. És én alázatosan szeretnélek meghívni benneteket egy ősi, magyar, református, luteránus, unitárius jövőre nézve. By the way, this call was signed by literally thousands of scholars in North America. Ez a felhívás ezrek és ezrek aláírták Észak-Amerikában annak idején. It's quite short, you can read it in about 10 minutes. Elég rövid 10 perc alatt át lehet olvasni. I don't want to exegete the document, Nem akarom a dokumentum exegézisét nyújtani, but to give a general structure that I find so helpful. de az általános struktúráját legalább fölvetném, mert nekem nagyon nagy segítséget jelent. The call begins with the primacy, this is the title, primacy of the biblical story. Azzal kezdődik ez a felhívás, hogy a bibliai történetnek primátusa van. It says in the time of the early church, Azt mondja, hogy az ősek egyház idején they were faced by a host of master narratives in the culture. az akkori hitre jutottak a kortárs kultúrában rengeteg kulturális narratívával szembesülnek, sokféle narratívával.
Pentecost says, so it is today in our evangelical present. És ő éppen ezért azt mondja, hogy hasonló a mai helyzet, amikor ugyanilyen burjánzó többféle narratíva közé. He names global capitalism, A globális kapitalizmust nevezi meg, Marxism, marxizmust, as the primary stories competing for our loyalty. Mint elsődleges történetek, narratívák, amelyek versenyeznek a mi hűségünkért. He says the pressing question then and is today is who gets to narrate the world. A nagy nyomás gyakorló kérdés akkor és ma is ugyanaz, hogy ki bírja a világ történetét, a valós történetét. Which story will shape the life of the Christian church? Melyik történet fogja végül is a keresztény egyház életét formálni? He confesses a deep concern Egy nagyon mély aggodalmát fejezi ki, that the American church is more shaped by global capitalism than it is by the gospel. hogy az amerikai egyházat sokkal jobban meghatározza a globális kapitalizmus, mint a bibliai narratív. And so Christians must commit themselves to the narrative structure of the Christian faith. És ezért azt mondja, hogy a keresztényeknek jobban el kell köteleződniük a bibliai narratíva keskeny útján. And stand against all theological methods and pastoral practices that undermine the biblical story. És minden olyan teológiai vagy lelki gondozói szemlélettől el kell határolódni, amelyik aláássa ennek a bibliai történetnek a létjogosultságát és imánosságát. The second point, a második pont, is the church's missional vocation. Azaz egyház missziói elhívása. The church is to take up its vocation of following Christ in the mission. Az egyháznak meg kell hallania, követnie kell Krisztus hívó szavát a misszióra. And if we are to be faithful to our vocation to be the new humanity for the sake of És the hogyha mi szeretnénk hűségesek lenni a mi elhívásunkhoz, hogy az evangéliumot a világ érdekében szolgáljuk és hirdessük, we'll need to understand the biblical story. Annak előfeltétele, hogy mi magunk értsük meg ezt a bibliai történetet. Our role in it. És a mi szerepünk, milyen szerepet játszunk mi ebben a nagy történetben. And the identity it gives us. És mi az identitás, amit ez a nagy történet nekünk a kis életünkre nézve nyújt. And then this is really what Belinda asked me to talk about in this lecture. Tulajdonképpen ez az, amiről Levente megkért, hogy beszéljek ebben az előadásban. What is needed if pastors are to be able to disciple their people in the biblical story? Mire van szüksége egy lelkipásztornak ahhoz, hogy a gyülekezet tagjai itt a tanítványképzésben ebbe az irányba tudja formálni? In the paragraphs that follow, A következő paragrafus ezt mondja. he says there's three areas of the church's life that are important. Van három területe az egyház életének, amelyek fontosak. If the church is to be formed by the biblical story, Hogyha az egyházat a bibliai történet formálja, for its missional vocation, az ő missziói elhívása mentén, theology, az egy a teológia, worship, including preaching, a liturgia, Isten tisztelet, amiben benne foglaltatik az igehirdetés, and thirdly, formation or discipleship. és a harmadik a tanítvánnyátétel, a formálás, tanítványképzés. Now, all of these are huge topics. Mindhárom nagyon nagy témakör. You study in seminaries with whole departments devoted to themselves. You study in seminaries with whole departments devoted. Ja, tehát itt például a teológián egész tanszékek foglalkoznak ennek a teológiának a kifejtésének a átadását. But again, I faced a huge difficulty of the very different context of the Hungarian church in Romania as compared to the North American church. Ugyanakkor tudatában vagyok annak, hogy összehasonlíthatatlan
túl nagy a különbség a magyar református egyház, romániai magyar református egyház és az észak-amerikai valóság köz, egyházi valóság köz. So many of these things are going to come arise out of my own teaching and training of pastors. És ezek a kérdések főleg a tanítói munkám során jöttek a felszínre. We're North American, Brazilian, Chilean. Akár észak-amerikai, vagy braziliai, vagy chilei kontextusban tanítottak. Not Hungarian. Nem a magyar realitás. But hopefully what I say will connect somewhat to your situation. Mégis remélem, hogy amit mondok, az valahogy mégis találkozni fog a ti helyzetetekkel, az pont valamit arra nézni. First, says the call. Először azt mondja ez a fölhívás. Our theology must be theological reflection on God's narrative. A mi teológiánknak teológiai reflexiónak kell lennie, mégpedig az Isten történetére néző reflektálás. I'm not going to address this tonight. Erről majd később szólni fogok. But I would love to. Vagy nem tudok most erről szólni, de szeretném. What I want to say is this. De amit akarok mondani, az a következő. If pastors are not trained theologically, hogyha a lelkipásztorok nincsenek teológiailag felkészítve, the biblical story at the heart of theological education, úgy gondolom, hogy a teológiai tanításunkban a bibliai történet kerüljön a középpontba, they will not be prepared for this task. Akkor nem tudunk fölkészülni ennek a feladatnak az elvégzésére. The call mentions, quote, a felhívás még a következőt jelzi. Modern methods that compartmentalize God's story by analyzing its separate parts. Get all that? Oh, yeah. Modern methods. A modern módszerek, that compartmentalize God's story, amelyik az Isten nagy történetét szegmentálja, különböző részekre pontja, mondjatok még valamit. by analyzing its separate parts. Úgy analizálja, hogy szétesnek. It's necessary to do this. Bizonyos fokig fontos és szükséges ez meg. But when we forget the bigger picture, de ha elfelelkezünk a nagy, mindent átölelő képről, and these theological subjects get disconnected from the biblical story, akkor ezek a teológiai témák önmagáért valóká válnak, és elszakadnak a nagy bibliai történettől. For example, biblical studies under the power of historical criticism. Például a bibliai tanulmányozás, a biblika kritika nyomán. We have to do that work. Meg kell ezt a munkát el kell végezni. But not forget that we're studying parts of the bigger story. De ne felejtsük el, hogy csak részeit tanulmányozni így közelebbről a nagy történet. Or systematic theology under the influence of Aristotle. Vagy például a szisztematika teória Arisztotelész hatása alatt. Often reduces the Bible to theological truths. Gyakran a Bibliát leredukálja teológiai igazság. That get abstracted from the literary context and the bigger story. Ami bizonyos fokig elvonatkoztat a bibliai történet realitásától. Then theological reflection is not on the story. Akkor ezek a teológiai reflexiók nem a történet kontextusában. Doesn't help us read the story. Doesn't help us read the story. És ez nem segít, hogy mi ezt a történetet kiolvassuk, értsük a narratívát. But dissolves or ellenkezőleg szétolvasztja, szétveri ezt a nagy történetet. that is a huge topic. Ez egy nagy témakör. And I will stop there. De itt megállunk. But there are implications for the pastor discipling his or her congregation. De ennek nagyon sok hatása van a lelkipásztor munkájára, ahogyan a gyülekezeti tagokat egyenként pásztorról és tanítványát teszünk. How do we catechize our kids? Hogyan viszonyulunk
mondjuk a gyermekeinkhez, hogy jellemezhetjük ezt. Catechism shifted from the early church from a story to a question and answer style at the time of the Reformation, after the Reformation. Az ősegyház történetcentrikus katekézise a reformáció korán a kérdés-felelet alakot, átélalatot ölt. In our teaching, what do we teach our people? Amikor tanítunk, mit tanítunk a mi népünknek? How do we train our elders? Hogyan kezeljük a presbitereket? A big thing in North America is what do you teach in your new members classes? Észak-Amerikában nagy kérdés, hogy az újonnan letagolódó embereket miket tanítunk, hogy katekézálnak. The question is the story primary? A kérdés az, hogy ez a történet primátus élvez, elsődleges. The second is worship. A második az Isten tisztelet. Paul says our worship is to tell and enact God's narrative. A mi Isten tiszteleti rendünk valamiképpen Isten narratíváját kell visszatükrözze és bizalmodja a jelenlévőknek. You have 15 more minutes. 15 minutes. Okay, I'm going to not look at a number of the threats to worship. De most nem fogom listázni a veszélyeket, amik az Isten tisztelet rendjén fönnállnak. And I'm just going to mention something about preaching. Csak valamit az ige hirdetésről. When we stand up to preach on Sunday, amikor egy vasárnap délelőtt fölállunk pulpitusra prédikálni, we need to be conscious. Tudatában kell lennünk annak, the people sitting in our pews, hogy azok az emberek, akik a padokban ülnek, have been catechized into the human story all week long. Arra voltak katekézálva, hogy az elmúlt hét folyamán, tehát amit az elmúlt hét folyamán tanítottunk neki. Television, ezek nem, amit tanítottak neki, tehát a tévé, social media, a szociális média, internet, az internet, peer pressure at work and school, a kortárs nyomás, az iskola, advertising, a reklámok. And if our sermons are abstract theological expositions or principles, hogyha mi prédikációnk csak absztrakt teológiai elveket sorjáz, it will not challenge the power of that story. Az nem fogja kihívni az ő kulturális történetnek. Nem lesz kihívás neki. I'll just make one reference to a book by Walter Brueggemann. Walter Brueggemann szeretném idézni ebben az összefüggésben. Egy referencia. He speaks of prophetic preaching. Ő a profétikus prédikálásról beszél. And here's his definition of preaching. És ez az ő meghatározása az ige hirdetésről. He says preaching is a staging of a contest between two narrative accounts of the world. A prédikálás nem más, mint színpadra viszel két egymásnak feszülő narratívát és annak a drámáját bemutat. And an effort to show that the Yahweh account of reality, és annak az erőfeszítése, hogy a Yahweh féle valóság és narratíva is more adequate and finally more reliable. Adekvátabb, valóságosabb és végső soron megbízhatóbb than the dominant narrative account of our culture. Mint az uralkodó narratívája a kultúrának. And so, if our preaching is abstract, hogyha a mi prédikálásunk elvont, absztrakt, forgetting the story that shaped our people, és szem előtt tévesztjük a nagy történetet, ami formája meghatározza a népünket, forgetting the story that needs to shape us, elfelejtjük, hogy ez a történet minket is kell alakítson. They may learn things about the Bible. They may learn things about the Bible, but there will be no missionary encounter. Akkor lehet, hogy megtanulnak dolgokat a Bibliából, de nem lesz egy missziói kihívás, szembesülés. I want to spend the last 10 minutes az utolsó 10 percet arra használnám, on the third one. a
Harmadik. That is spiritual formation and discipleship. A spirituális, a lelki formáltatás és tanítványképzés. This has become a topic of intense conversation in my own seminary setting. A saját teológiámban is ez egy nagyon vitatott, nagyon mozgalmas kérdésé vált. In North America, Észak-Amerikában church life is often centered on a Sunday morning event. az egyházi élet leredukálódik egy vasárnap délelőtti eseményre. With very little discipleship that follows that up. De azt nem kevés, vagy kicsi jelentéktel, nem tanítványátétel, tanítványképzés követ. And many have pointed this out, És sokan erre rámutattak, that it has hollowed out the church, hogy hogyan kell az egyháznak, and that the church then, the evangelical church has collapsed in the wake of COVID, racism, Trumpism, wokeism. az azt mondja, hogy a végeredményben egy kihívás volt a Covid, látványosan meglátszik, hogy hogy omlik össze az egyház a következő kihívásokban. A trumpizmus, az wokeizmus, stb. Nyomán. It's going to be different from tradition, the way this is carried out. Ez kell, tehát hagyományra más és más arcot ölt, ahogyan ezt véghez viszik. But the book of Colossians is a great example. De egy nagyon jó példa erre a Kolosséi levél. In the face of the powers, Paul says, teach, teach, teach. Pál apostol azt mondja, hogy a hatalmasságok ellenében te taníts, taníts és taníts. So the last 8 minutes, Az utolsó 8 perc. I'll describe a discipleship program that we've designed in Phoenix, Arizona. Szeretném nektek leírni, bemutatni azt a tanítványképző programot, amit mi Phoenixben, az arizonai Phoenixben hoztunk össze. And probably it's gone to about 30 to 40 churches and about 2,000 people. És körülbelül 30-40 gyülekezetben kb. 2000 gyülekezeti tag már elvégezte. And I'm going to ask Esther to say something, És itt megkérem Esztert, hogy mondjon erről valamit, because she's contextualized this for the Hungarian situation and has used it in a number of churches in the Budapest area. mert Eszterék kontextualizálták ezt a tanítványképzést Magyarországon, Budapesten és környékén. Let me explain it first, Esther, and then you can say what you've done. Egyszer elmagyarázom, ezt szólj hozzá. They meet in small groups around tables, groups of about 6 to 8 people. 6-8 ember leül egy asztal köré, ilyen csoportokat hoztak. And they hold one another accountable for their growth in Christ. És egymást elszámoltatják ezek az emberek arról, hogy növekednek-e Krisztusban, és ha igen, hogyan. A lot to say about that. Erről sokat lehet mondani. But there are 4 quarters. Four quarters. 4 sarka. 4 neked, ugyan neked? The first quarter is the biblical story. Az első a bibliai történet. They read our book, the drama of Scripture, and work their way through the biblical story. Elolvassák az írás drámája című könyvet, és hogy is az a igen. Tehát az, ami le van fordítva, a nagy történet című könyvet tanulmányozzák ezt. The second quarter differs from place to place. A második sarok, vagy második negyed, az különbözik helyszíntől helyszínig, But deals with 2 things. az 2 dologgal foglalkozik, The cultural story a kulturális történet, and developing spiritual practices to take on the new life of Christ. és hogyan lehet olyan lelki fejlődést elérni, ami a Krisztus élete bennünk vonatkozásában fölvértezi a keresztény emberek. The third quarter deals with the mission of the church through the biblical A story. harmadik negyed az egyház világmissziójával foglalkozik a nagy történet alapján. And the fourth quarter deals with the vocation of God's people in public life. És a negyedik negyed a gyülekezet tagjainak elhívása a
a közszereplésre, a publikus élet hívásai közt. Tehát a teachers, lawyers, thinking about how to be faithful to the gospel. Jogászok, mindenféle. So I'm going to ask you if we have just a few minutes to just tell how we contextualize that over here. Megmutatod el is mondta a lényeget. Én úgy jöttem haza már arról közös mondásból kikezeltem, hogy azt kerestem, hogy hogyan lehetne segíteni a gyülekezeteinket abban, hogy megértsék, hogy mi elhívású ez a missziói elhívású, ez az egyházat identitása. És ez nem egy feladat, amit néha megcsinálunk, és missziói bizottság, vagy missziói feladatokat kitalál, hanem sokkal mélyebb. És kerestünk ennek az útját, és amikor a Search-el találkoztam, amit Phoenixben szerveztek meg a máj diákjai tulajdonképpen, akkor ez volt a válasz az én hosszú keresésemre, mert itt tehát, hogy igen, az volt a kérdés, hogy hogyan tudjuk a misszió identitásra a gyülekezetet átadni, és Phoenixben ez a kurzus, ahol már gyülekezeti tagokat hívjuk meg, egy tanítán keresztül viszi végig ezen a 4 negyedben. És ugye az első negyedben, amikor a nagy történetet olvassák hétről hétre, még készítettünk előadásokat. A részvételőknek a feladata, hogy előre megnézze az előadást, elolvassa a nagy történetből a megfelelő részt. Vannak gyakorlati feladatok, például, hogy hogyan váljunk áldássá a költők számára, vagy egy ilyen reflexiós imádság, amit mi mélyfúrásnak hívunk. És amikor összegyűlünk hétről hétre, akkor arra reflektálunk, amit olvastak, hallottak, megcsináltak. Tehát maga a találkozás az egy ilyen reflexiós kör, és ez az, amiben mondtam már is, hogy számon tartjuk egymást, hogy hogyan növekszünk. Amikor a nagy történetnek az igében megtaláljuk az Isten célját és benne a helyünket, ez nagyon mély élmény és meghatározó élmény. Én bomlik ki a gyülekezeti tagok számára az, hogy nekünk tényleg az a elhívásunk, hogy az Isten történetében belépve az ő missziójának a részesei legyünk. Mert nem az egyháznak van missziója, hanem az Isten missziójának, a missziónak van egyháza. Nem mi vagyunk, akik a missziót csináljuk, hanem az Isten, és mi ebben kapcsolódunk be. Ez egy hatalmas nagy felismerés, és ez irányba állítja a gyülekezeti tagokat. A második fejezetről beszélt már, hogy az a szívnek a kérdése, hogy ezt hogyan éljük meg a mi életünkben, hogy abban a kultúrában, amiben élünk, más irányok és más célok vannak, és Isten hogyan akar bennünket változtatni, és az ő tanítványaivá tenni. A harmadik negyedben az egyház missziói elhívásából tudjuk, mit jelent ez, hogy ez egy közösségi misszió. Tehát a misszió nem az, hogy én elmondom az evangéliumot és megkérdésre hívok valakit. Ez az evangelizációnak a szóban való átadása. Fontos. De ez csak egy pici része, egy része. A misszió az holisztikus, hogy minden, ami a bűnösek miatt eltorzult és elmúlt, az Isten helyreállító munkájában hogyan gyógyul, és ebben hogyan tud az egyház közösségbe kapcsolódni. És itt beszélünk a szenvedésről, beszélünk az igazságosság kérdéséről, az irgalmasság kérdéséről. Az egész gyülekezet hogyan tudja ezt a misszió identitást élni. Erről szól a harmadik negyed, és a negyedik negyed pedig a hivatásról, hogyan éljük meg, hogyan élik meg a gyülekezeti tagjaink a saját elhívásukban, a saját munkahelyükön, az, hogy az Isten dicsőségére élünk, és az egész életünk tulajdonképpen imádság és az Isten dicsőségére. Tehát ez a 4 negyed van. Vannak benne olyan gyakorlati feladatok is, például, hogy a közösség együtt elmegy, egy felemellett szükségtelenül közösségben a családhoz is ott szolgál. Tehát ugye komfortzónából való kilépés és ennek a megtapasztalása is. Tehát ennek a képzésnek ez nagyon fontos része, hogy tapasztalat legyen mindig. Tehát reflektálunk, tanulunk is, és arra is reflektálunk, de mindig vannak benne olyan gyakorlati megtapasztalások. És hogy mi ennek az áldása? Hát az egy olyan mély missziói teológiai
hatással bír. És milyen többen átmennek a gyülekezetbe ezen a kurzuson, annál meg lesz a gyülekezetnek az a magja, akik missziológiailag gondolkodnak és cselekeznek. Úgyhogy én nagyon tudom ajánlani. Most szeptember 17-21-ig lesz egy lelkész továbbképzés Balatonszárszon, ahol ezt az egésznek a módszertanát átadjuk. Májusban kell rá jelentkezni a református.hu, vagy ha nekem írtok a református.hu-ra, akkor küldök jelentkezési információkat. Ha valakit érdekel és szeretne, hogy gyülekezetről ezt csinálni, akár most, akár teológus még, és majd a jövőben szeretettel hívnak benneteket erre a képzésre. A 2000 óta keresett útban ez egy nagyon-nagyon jó válasz volt. Tehát én 20 évig, majdnem, tehát 10 sok évig keresgéltem, hogy hogyan tudjuk ezt gyakorlattá, akkor pénzét emészthető formálni anyagján a gyülekezetkedés számára lebontani, és ez a kurzus volt az, ami erre választottuk. Úgyhogy nagyon hálás vagyok Mike-nak és a tanítványainak. Mi lefordítottuk részben azokat részben, saját előadásokat csináltunk, saját anyagokat tettünk hozzá, saját feladatokat, tehát hogy ez az ötlet maga onnan jön, és a válasz az egésznek onnan jön, Phoenixből, de mi most tényleg egy ilyen kontextualizált, ami magyar helyzetünkre formált anyagát. Köszönöm. Okay, we'll stop there and we'll have more questions. Thank you very much for your very inspiring presentation, and let's open up the floor for questions. Ha valakinek kérdése van, reflektálna esetleg az elhangzottakra, akkor itt az idő. My question would be that as you are giving your lecture, it came to my mind the narrative identity theory of Paul Ricoeur, for example, last week. And my question would be that how is it based on them, for example, or is it in some kind of relationship? Because one idea which came to my mind is that in László Tengery's work, who was a Hungarian philosopher who wrote more in German than in Hungarian, is the idea of the fate event, and that a narrative only changes when a fate event occurs, and the fate event is a trauma which can be positive or negative. And it was really interesting for me that I heard about narrative identity theory a long time ago, a couple of years ago, but what came to my mind from Paul Ricoeur and from Tengery, it really coincides with this. So for example, what you have said about the biblical narrative, it's a kind of intertextuality which we are doing, and we are trying to bring the biblical narrative into our lives, and something big happened, which is the main reason of this. So basically, my question would be the relationship, and what do you think about them or this? Szóval azt kérdeztem meg, hogy van a narratív identitás egy ilyen filozófiai elképzelés, de most már a pszichológiában is megvan, és nekem két személy jutott eszembe, Paul Ricoeur és Tengery László, ők foglalkoztak ezzel, és az érdekes dolog az, hogy például Tengerynél van egy olyan dolog, hogy életes esemény, vagy sorsos esemény, ami egyfajta trauma, és annak következtében változik meg az életünknek a narratívája, ami konkrétan az alapja a mi identitásunknak, és igazából a megtérés az valamilyen értelemben egy ilyen sorsos esemény, és arra kérdeztem, hogy a tanárunk mennyi foglalkozott ezzel, és hogy milyen értékű. Thanks for that question. Köszönöm a kérdést. There is a lot of work been done on narrative identity, like Paul Ricoeur's work. Nagyon sok tanulmány született a narratív identitásról, ugyanúgy, ahogy Paul Ricoeuré is. And one of the biggest groups that has done that have been called post-liberals. És a legnagyobb csoport, amelyik ezzel foglalkozott, ezek
hívják, hogy posztliberális. People like George Lindbeck and Hans Frey. They're looking for an option over against liberalism and fundamentalism. Ők egy köztes opciót keresnek a liberalizmus és a fundamentalizmus közt. And there's a lot that I would really like about what they say about narrative identity. És rengeteg minden van ezek közt, amit én nagyon szeretek a narratív identitással kapcsolatos. My difference would be this. Amiben én mégis különböző, I want a stronger view of the historicity of the story. Nekem erőteljesebb a történet historizmusa. It's a true story that narrates our identity. Ez egy igaz történet, amely a mi identitásunkat mondja el, határozza meg. Because God acted in history. Azért, mert Isten cselekedett a történet. The redemptive historical tradition of Dutch Calvinism. A holland új kálvinizmusnak so it's not just a megváltó hagyományokból ez a megváltó narratívitás, megváltás narratívi, hogy mondják ezt. So it's not just the mythical story that narrates our identity. It's a story that took place. Nem csak egy olyan történet, ami identitás formáló, ha igaz, hanem egy olyan történet, ami valóban megtörtént és helyen. If Jesus did not die and rise again, then I don't care how the story shapes our identity. Hogyha Jézus nem halt meg és nem támadott föl, akkor nem érdekel, hogy az identitásunkat hogy formál. But it shapes us because that happened. De azért formál, mert ez megtörtént. And in the death of Jesus, he defeated the old age. És a halálával Jézus legyőzte a régi világot. And in his resurrection, he inaugurated the new creation. És a feltámadása inaugurálta, vagyis elindította, megalapozta az új teremtést. And because that happened, és amiért ez megtörtént, as the fulfillment of the story of God's mighty acts in creation, mint az Isten nagy tettegének a folyamánya, amit a teremtéskor kezdett el. It's the true story of the whole world. Ezért az egész világ valós történet. Again in creation. A teremtéstől goes to new creation. Az új teremtés beteljesedésé. So there's so much out there about narrative identity and so many varied disciplines. Annyiféle, annyit írtak erről, és annyiféle foglalkozik ezzel. A lot of it's very helpful. Nagyon sok ezekből nagy segítséget jelent. But I want to stress the happenedness. De is hangsúlyozom, hogy a történet megtörtént. Történelmi realitás. Thank you for this follow-up. So this idea of structuring the whole teaching program around the narrative is a great idea. We are involved in transforming our theological education. We have discussing intensively in the past couple of months, years even. And even yesterday. Yeah. So it's a great idea to think about. I don't know whether you have good models, working models that you can recommend us to look at how entire theological application is structured. But this is not my question. My question is, okay. Do you want me to answer that before you go to your next question? Yeah, okay. Okay, I'll just mention something real quickly. But I need to translate my idea, so Translation. there's a short translation. Az elmúlt időszakban nagyon sokat beszéltünk arról, hogy a lelkészképzés hogyan kellene lehetne reformálni, és ez a narratíva köré struktúrált képzési forma, ez egy érdekes elgondolás, és az volt a kérdés, hogy van-e jól működő modell, amit esetleg ajánlani tudnak, tehát egy egész képzés, ami egy ilyen modell mentén épül fel. I'll answer quick so you get to your question. Gyorsan megválaszolom, hogy jöhet a fő kérdés.
Vancouver Egyetemen tanítottam, and I was approached by a large group of churches in Phoenix. És különböző egyházak jöttek hozzá a Phoenixi, Who had a lot of leaders they wanted to train theologically. ahol több vezető, egyházi vezető teológiailag akarta képezni. And what they were interested in was this. És ami őket izgatta, érdekelte, In the 1960s, 70s, and 80s, a 60-as évek, 70-es és 80-as évek, the non-Western, Southern Hemisphere, Eastern Hemisphere church was exploding in size. a nem nyugati fele az egyháznak, tehát a déli félteke és a keleti világban a kereszténység óriási növekedett, majd robbanással. And they said, if we don't do theological education well, this church is going to be a mile wide and an inch deep. És azt mondták, sürgető, ha gyorsan nem találunk ki egy teológiai oktatást, akkor ez az egyház, ami ott létrejön, egy mérföld széles lesz, és egy milliméter mély. And there was an explosion of literature in the 60s, 70s, and 80s in both the ecumenical and the evangelical traditions. A 60-as, 70-es, 80-as években mind az ökumenikus irodalom, mind az evangéliumi egyházak irodalma egy hatalmas búriázásnak indult a témában. Wrestling with theological education. És a teológiai oktatással küzdöttek. What was good about the Western University model and what was bad? Hogy mi volt jó a nyugati modellben, teológiai képzés modellben, és mi volt. It was written by mission leaders and many non-Western leaders. És ezt missziói vezetők írták, és nagyon sok nem nyugati teológus. I would say more about that. Nem beszélnek erről többet. I was invited to try to take their suggestions and turn it into a model in Phoenix. De meghívást kaptam arra, hogy az ő javaslatainkat összegyűjtsem, és egy modellé jegecesítsem a Phoenix tanizói. It's been exciting and invigorating, but a very difficult 12 years. Ez egy nagyon izgalmas, nagyon megterhelő és komplikált feladat volt 12 éven át. I have written quite a bit, not quite a bit, I've written about it, and so yes, I could say, here's a model we're struggling with, maybe this helps, maybe it doesn't. Egy nagy megküzdelem volt, megírtam, létrejött, vagy segít, vagy nem segít, ez egy más kérdés. Now your real question. Na most jöjjön a fő kérdés. Okay, so the real question. Thank you. This last study that you mentioned as a response to the previous question, that you consider not only narrative as a form as such important, but the truth coming to the narrative. I think that we can talk about truth in different ways. Sure. And narrative is only one of those. There is also poetry, and there is also drama. Why do you think that narrative is the sole saving form of telling the gospel? I mean, when I was younger, I'm interested in electronics, and I read about the function of a transistor in a book in which two people discuss with each other how things are going. The younger and the older scholar talk about transistors. And I found that it intriguing to follow this entire process in a way that the dialogue works. So it wasn't a narrative, it wasn't a sophisticated handbook, it was a dialogue. And there is also dialogue in the Bible itself. There is the book of John, which raises important questions and tries to pursue. And there is also lyrics. So there are the psalms in which historicity is rather unimportant. Its truth claim is something different than with the book of Kings or which whatever. Good question. If you want to translate it, I'll have a stab at it. A kérdés az volt, hogy itt a narratív úgy jelenik meg, mint egy ilyen kvázi egyedül üdvözítő formája annak, hogy az evangéliumról beszél,
narratívnak a működését egy olyan könyv alapján olvasta, ahol egy szakember és egy ifjú diák beszélget egymással arról, hogy is működik ez a kettő, és számomra ez is egy érdekes formája volt az igazságos mutatásának Bibliában, tehát ott van a Zsoltárok, amely az igazságot írai formában mondja, a narratív az egyetlen. I think it's a really important question for pastors who are dealing with their attack Bible. Azt hiszem, hogy ez a kérdés még fontosabb a lelkipásztorok számára, akik a Bibliát. So let me tell you how I come at it. Hadd mondjam el, hogy én hogy ajánlom. When I use the word narrative, Amikor ezt kifejezést használom, narratíva, I'm not meaning three things. három dolgot nem értek alatt. I'm not meaning a certain kind of literature in the Bible. Nem értem ez alatt egyfajta műfaját, a Bibliában jelenlévő valamelyik műfaj. Joshua, Judges, Kings, Samuel. Nem a Józsué, Bírák, Sámuel, stb. Inkább narratíva könyveket. Second, I'm not meaning Második, nem értem ez alatt. a certain way of a certain hermeneutic. Egyfajta hermeneutikát nem értek. That was my tradition at Westminster Seminary, where we never did historical hermeneutic. Én ma ezt hiszem, teológián volt, ez volt a megváltás narratíva értelmezés. Ezt kerestem az előbb, ügytörténeti szemlélet. Nor am I talking about a way of doing theology. És nem is arról beszélnek, hogy milyen mód, hogy ilyen módon végezzük a teológiai munkát. Narrative theology or biblical Nem theology. beszélek a narratív teológiáról például. Nem ezt értem ez a. I'm trying to talk about the structure of the Christian faith. Amikor a keresztény hit struktúrájáról beszélek, Then of course, the historical narratives give us that backbone. természetesen ennek a gerincét megadják a bibliai narratíván. But I believe that we could account for these other genres of scripture that arise out of that narrative. De más irodalmi zsánerek is, vagyis műfajok születnek ebből a narratíván. Out of God's covenantal narrative with Israel arose Psalms that became the book of Psalms. Például Istennek a szövetségi kapcsolata Izraellel oda vezetett, hogy inspirálta az énekeket, a zsoltárokat, a különböző lírai részeket. Or the wisdom literature or the proverbs that helped them live in that story. Ez a bölcsesség irodalom is abban segít, hogy megéljük ezt a történetet. So I don't in any way want to undermine the other genres of literature. Semmi szín alatt nem akarom alásni a többi irodalmi műfajt, ami jelentkezik a Szentírásban. But I think they can be fitted into that narrative structure of God working in Israel better than any other way around. Azt gondolom, hogy sokkal inkább beleállozhatunk abba a szövetségi narratívában, ami az Isten viszonya az ő népével, és megjelenik az előttünk különböző műfajok. And the way I teach hermeneutics Ahogyan én a hermeneutikát tanítom, is by saying that God has given us a toolbox. azt mondom, hogy Isten adott egy mesterlábát nekünk, egy eszközökkel teli lábát. Many different kinds of tools, Többféle szerszámot, many different kinds of genres, többféle műfaj, including historical wisdom, történelmi, a bölcsesség, prophetic. profétai és a poétikai. And that each of them can enable us to take our place faithfully in that bigger story. És mindegyik szerszám segít bennünket abban, hogy hűségesen elfoglaljuk a helyünket ebben a nagy történetben, amely is történet. So I don't know if that's helpful, but I don't want to privilege the historical books. I want to just say that's the basic structure of God's dealings with His people. Semmi szín alatt nem akarunk privilegizálni a történeti könyveket a Bibliában, hanem csak azt mondom, hogy segítenek a történet gerincét értelmezni. I do admit I like the historical books of the Gospels the best, but don't tell me about that. Azért elkezdtem, hogy nagyon szeretem az evangélium történetet. Because I'm not very poetic, Nem vagyok elég poétikus. maybe not wise. És nem biztos, hogy bölcs is. Egy mondatot lehet nekem is. Szóval ez
think that's the point here. Not so much the historic fact, but the relational element. That's all my comment. Tehát azt mondtam, hogy itt van egy relációs eleme annak, ahogyan a saját történetedet elmondod, vagy az Isten történetét, mert ez egy kapcsolat története. Tehát a Szentírás úgy lehet narratívaként értelmezni, ha az Isten történet a mi történetünké válik, és ez csak kapcsolatban valósul meg. Ezt fontosnak tartom, mert akkor az énekek is ez a hátterében. Ez a romantikája az új történetnek, hogy úgy mondom. Oké, közötti gondolata, ha jól értettem, az volt, hogy meg kell értenünk ezt a történetet, és vigyázni arra, hogy ez a történet nem essen találkozó. Nem tudom, hogy ez alatt az értelmezések sokszínűségére köszöntem, de hogy azóta, mióta az értelmezés is liberalizálódott. Az a kérdés, hogy röviden, hogy hogyan lehet érvelni amellett, hogy megérthető a Szentírás, megérthető a Biblia történet. Miközben nagyon sokféleképpen értelmezzük, és ezeken az értelmezéseken ott vannak a saját kulturális, teológiai előítéleteik. Egy olyan világban erre válaszolnunk kell, ahol az értelmezésnek és a megértésnek a validitását a logikusnak találjuk. Nekem Rikör jutott eszembe, és előbb a második naivitás. Lehet úgy, mit is jelent úgy viszonyulni a Szentíráshoz, hogy annak adok egy hitelt. Annak adok egy hitelt, hogy megérthető. Még rendben. Tehát a megértés, hogyan vélem meg a megérthetőséget? I'm trying to get hold of it. It's very hard to get through translation. If I'm hearing Leventa right, which I know a lot of Leventa, he's saying that how can I defend understanding what the scriptures say in light of the fact that our postmodern sayings taught us that our subjectivity reshapes our thinking of the text? Is that right? Is that ez az, amit kész. Nem, bocsánat, nem fordítottam. Tehát, ha jól értem, akkor arról van szó, hogy hogyan érvelhetek a Biblia megérthetősége mellett egy olyan világban, aminek a posztmodernsége éppen abban jelentkezik, hogy relatív értelmezések többkeregelezkedő, mindenki úgy érti, ahogy akar. De lehet azért szokérek hoznak, Okay. First of all, I think it's important legelőször is nagyon fontos, to say there is a powerful subjectivity in our interpretations. hogy van egy nagyon erőteljes szubjektivitás napjainkban, ahogyan mi a Bibliát értelmezzük. In my own seminary education, that was really undermined. Az én teológiai oktatásomban ezt valóban aláást
I was taught to be a good Cartesian. Úgy voltam tanítva, hogy egy jó kartéziánus gondolkodó legyek. My method A metódus, a could rendszer enable me to bypass all my subjectivity. arra tanított, hogy tekintsek el a szubjektivizmusoktól, és keressem az objektivizmust. So I want to affirm that postmodern literary insight of subjectivity. És újra meg akartam, I want to say that there's truth in that. van abban igazság, hogy újra meg kell erősíteni ezt a szubjektivitást, amit a Gospelen vett föl. But I don't think that means we're left only with many interpretations. De nem gondolom, hogy ez azt jelenti, hogy sokféle interpretáció képére vagyunk utalni. There is a text. Itt van egy szöveg, It has a context. van egy kontextusa, It has an author. van egy szerzője, There is objectivity to that text. és van egy objektivitás annak a You szövegnek. can't form it into whatever you want. De nem csűrhetett, csavarható, úgy, ahogy belevettem. But I think importantly also is that God speaks in that text. De azt hiszem épp olyan fontos azt is hangsúlyozni, hogy Isten szól azon a szövegen keresztül. And that we tend sometimes in seminaries to underestimate the power of the Spirit in our renewal process. És sokszor arra kísértés áll fönn a teológiai kutatásokban, hogy alábecsüljük a Szentlélek erejét és megvilágosító hatalmát, amikor egy textust értelmezünk. But I'm not sure how to answer this easily. Nem gondolom, hogy ez könnyű ez a It's válasz, such a huge question. mert ez egy nagyon nagy kérdés. But let me do it with two things. De hadd mondjak neked két dolgot. Number one, Először is. this was a story. Ez egy It's a történet. story. A Reformed philosopher named Nicholas Walterstorff Nicholas Walterstorff egy református filozófus was listening to a postmodern literary scholar named Stanley Fish. Stanley Fish posztmodern irodalmi kritikust hallgatott. And basically, Fish says you can never understand what the text says. Fish alapvetően annyit mondott, hogy soha nem tudod, hogy mit érts a szöveg alatt, vagy mit mond a szöveg. All there are our interpretations. Minden értelmezés a mi értelmezés. There's no possibility of communication. És így nincs lehetőség a kommunikáció. So Nicholas Walterstorff stand up. És akkor fölállt Nicholas Walterstorff. He says, what I hear you saying Az, amit hallok most, mit mondasz, is that the only way we can understand the text by understanding the authorial intention. autorial Intention. Ezt hogy fordítsa? A szerző szándéka, tehát az egyetlen lehetőség, hogy egy szöveget megérts, hogy a szerző szándéka szerint érts. The Stanley Fish says, no, I'm saying the exact opposite. No, nem, pont az ellenkezőjét állítom, válaszol. Oh, what you're saying is, if you understand the text, we gotta know what the author is trying to say. Azt akarod tehát mondani, hogyha meg akarunk érteni egy szöveget, anélkül, hogy értenénk, hogy mit akart mondani a szerző. No, I'm saying the opposite. Nem, annak az ellenkezőjét állítom. Walterstorff says, so you want me Szóval te válaszoltál a professzor, te azt akarod, azt várod el tőlem, to pay attention to what you're trying to say. hogy én most figyelmet fordítsak arra, amit te megpróbálsz nekem beadni. Isn't that essential to human communication? Vajon nem eszenciális a kommunikáció szempontjából ezeket? I don't want to in any way underestimate Semmi szín alatt nem akarom alábecsülni a problémát, hogy ez milyen problematikus. But ultimately, one of the things for me De végső soron egy dolog, ami számomra fontos, is to realize that my parochial interpretation of the scriptures, hogy rádöbbenjek, hogy az én parochiális írásértelmezésem, can be challenged by four dialogues. az négyféle dialógus felől nyer kihívást, kap kihívást. By listening to brothers and sisters from other parts of the world that see things that I can't see. Hogy hallgassak, odafigyeljek azokra a testvérekre, akik a világ másik felén valami olyat látnak,
az igében, amit én nem láthatok. By listening to brothers and sisters at other times in history, Ugyanakkor a történelemben más időben élő testvéreimre is figyeljek, hallgassak. by listening to brothers and sisters who are in other confessional traditions, Ugyanakkor figyeljek arra, amit más felekezetek, teológiai testvérek ott állítanak erről, and listening to brothers and sisters in other ethnic and socioeconomic places. és figyeljek más nemzetek és gazdasági környezetből érkezőknek az interpretálását. I've learned so much from the African American community how to read the Bible. Az afrikai és más közösségeknek a Biblia értelmezését. Nagyon sokat. My point is that there's a text. Itt a pont, amit hangsúlyozni szeretnék, God speaks in that text, Isten szól a textusokhoz. and that our subjectivity can distort it. És még a mi szubjektivitásunk se tudja azt felhívni. As Ephesians 4 says, De Efézus 4 azt állítja, the gospel is so wide, az evangélium olyan széles, so high, olyan magas, olyan so mély, deep, and so broad. és olyan széles, We need to understand it together with all the saints. hogy ezt csak a többi szenttel együtt, a szentek közösségében tudjuk igazán megérteni. I know it doesn't answer all the complexities, but Ez it tudom, shows hogy us az összes komplexitását a kérdés best section of the nem válaszolja meg, de röviden ennyi. Thank you, this is a great closure. We ran out of time. Köszönjük, ez egy nagyszerű befejezés, kifutottunk az időből. Thank you very much for Köszönjük. this discussion.